Új színfolttal gazdagodott Nagytarcsa. Június 29-én egésznapos rendezvénnyel avatták a település egyre gazdagodó sportközpontját, a Grundot. A rendezvény apropója, hogy elkészült a műfüves futszalpálya, amelyhez az MLS által kezdeményezett Ollé program keretében pályázat útján jutott Nagytarcsa. A jelentős beruházás mellett jutott hely egy homokos, strandfocira és kézilabdára alkalmas pályának, egy felfestett 40x20 méteres labdarúgópályának és a gyermekjátszótér részét képező esőháznak is. Az ünnepség látványos karate bemutatóval kezdődött. A megnyitó ünnepségen, amelyen jelen volt Fogarasiné Deák Valéria országgyűlési képviselő is, Jakab Zoltán, az Ollé program szervezője, és Taigás Péter, a Szerencsejáték Zrt. Kommunikációs igazgatója köszöntötte a résztvevőket. Majd Győri Péter polgármester köszönte meg a programszervezők és a kivitelezők jó munkáját, és átvette, egyben át is adta használatra a falu lakosságának a műfüves, világítással ellátott pályát. A pályaavatómérkőzések sorát a Szivárvány és a Csillagszem óvoda gyermekei kezdték. A következő mérkőzés a Blaskovics Oszkár általános iskola csapataié volt. Időközben megérkezett a parlamenti válogatott is Simicskó István vezetésével, akik könnyed játékkal 7-3-ra győzték le a község volt és jelenlegi képviselőiből álló csapatát. Úgy látszik, hogy erősítés érkezett a nagytarcsai képviselőkhöz, valami válogatott mezbe egy 10-es számú játékot láttuk itt a játékos kijáróban. Nagytarcsát több éve képviselő Militarcsa csapata egy szorosnak induló mérkőzésen vereséget szenvedett a községben élő profiktól.
beavató mérkőzések sorát a látványos mezben megjelenő hölgyek, a nagytarcsai angyalok és értelemszerűen a nagytarcsai ördögök zárták, és amikor a hölgyeknek elege lett a labda rúgásából, a kezüket is használták. Délután 6 csapat részvételével megkezdődött a Nagytarcsa kupáért kiírt első labdarúgó torna. A győzteseknek járó kupát, oklevelet és érmeket az utolsó pillanatban összeállt, többségében helyieket felvonultató Hobby SC nyerte, akik magabiztos játékkal győzték le a döntőben a Bobby Valtó csapatát, míg a harmadik helyen a Militarcsa végzett. A rendezvényt sportbál zárta.